Jaj, zajlik az élet. Hát igen. Valamit mondanod kéne. Hát nem mondjál valamit. Hogy viszonyul a mostani kipakoláshoz? Hát már régen nincsen viszonyom a kipakolással. Valamikor volt viszonyulásom, már nincsen hozzá. Régen. Hát rosszabb, mint a tavalyi, kicsit, és jobb, mint a jövő évi. Hú, ez sokat jelent. Sokat számít, azt hiszem Nem? most. Hát nem tudom. Igen. A jövő évit nem tudom megítélni. Igen. Nem is kell. Maga csak kérdezzen. Köszönjük. Kérdezzen, kisfiam.